Jó reggelt kívánok! Másfél perc elmúlt 8 óra, ez a híradó az M1-en, Székelyáron vagyok. A türk államok szervezete létfontosságú pillére a kelet és nyugat együttműködésének jelentette ki a miniszterelnök Azerbajdzsánban a szervezet informális csúcs találkozóján. Orbán Viktor az európai parlamenti választások kapcsán azt mondta, az egy igazi politikai földrengéssel ért fel, mert 27 tagállamból 20-ban a változásra szavaztak az emberek. A kormányfő kiemelte, a féléves magyar uniós elnökséget békemissziónak tekinti, amelyel összefüggésben felidézte kijevi és moszkvai útját. Orbán Viktor felhívta a figyelmet arra a beszélyre, hogy az ukrajnai háború következményeként ismét hatalmi blokkokra szakadhat a világ. Based on our said historic experience, tekintettel a szomorú történelmi tapasztalatra előnyben részesítenénk az összefonódás és a globális együttműködés helyreállításán alapuló jövőképet. Ezért a kelet és nyugat közötti együttműködés fenntartásának létfontosságú pilléreként tekintünk a türk államok szervezetére. Egyre többen állnak Orbán Viktor mellé a békéért tett erőfeszítései kapcsán, miközben néhány nyugati politikus azért kritizálja a magyar miniszterelnököt, mert Európából eddig egyedülálló módon mindkét háborús féllel tárgyalt, mások éppen ezért méltatják Orbán Viktort. Robert Fico szlovák kormányfő egyenesen kijelentette, hogy szívesen Orbán Viktorral tartott volna Moszkvába, ha az egészségi állapota megengedné. De a német baloldal egyik közkedvelt politikusa is dicsérte a magyar miniszterelnököt, és bírálta a német kancellárt, amiért az kritizálta Orbán Viktort. Európának a béke a legfontosabb. Háborús időkben tartották meg pénteken Orbán Viktor és Vlagyimir Putyin moszkvai találkozóját. Ez adott különös jelentőséget a megbeszéléseknek, jelentette ki a magyar miniszterelnök a találkozó után. 2,5 éve a háború árnyékában élünk Európában, és ez rendkívül nehézségeket okoz Európa számára. Nem érezzük magunkat biztonságban, látjuk a pusztítás és a szenvedés képeit, és ez a háború most már a gazdasági fejlődés megtörésében és a versenyképességünk visszaesésében is jelentkezik. Orbán Viktor hangsúlyozta, a magyar elnökség a következő fél évet az akkor végzendő munkát békemissziónak tekinti. Az elmúlt 2,5 évben azt tanultuk meg, hogy dialógus és diplomáciai csatornák nélkül nem tudjuk elérni a békét. Mert a béke nem magától lesz, hanem meg kell teremteni, azért dolgozni kell. Ennek a módozatait tárgyaltam meg az elnök úrral, és azt akartam megtudni, hogy merre van a békéhez vezető legrövidebb út. A magyar miniszterelnök pénteki moszkvai látogatása miatt többen kritikát fogalmaztak meg. Charles Michel, az Európai Tanács elnöke emlékeztetett, a Soros elnökség nem biztosít felhatalmazást az EU nevében folytatott párbeszédre Oroszországgal. Olaf Scholz német kancellár arról beszélt, hogy Orbán Viktornak nincs tárgyalási mandátuma. Donald Tusk lengyel miniszterelnök is aggodalmát fejezte ki a magyar kormányfő látogatása miatt, ahogy az észt miniszterelnök és az új holland kormányfő is. Voltak viszont olyan vezető politikusok, akik üdvözölték Orbán Viktor békemisszióját. Robert Fico szlovák miniszterelnök elismerően szólt a magyar miniszterelnökről, és úgy fogalmazott, vele tartott volna Kijevbe és Moszkvába, ha az egészségi állapota ezt engedné. Csodálatomat szeretném kifejezni Orbán Viktor magyar miniszterelnöknek, mert nem hezitált elmenni Kijevbe és Moszkvába. Ha az egészségi állapotom engedné, én is elmentem volna. Szívesen csatlakoztam volna hozzá. Nincsenek béketárgyalási kezdeményezések, pedig abból sohasem elég, jelentette ki Robert Fico. Sebastian Kurz volt osztrák kormányfő is úgy vélte, Orbán Viktor erőfeszítései lehetőséget kínálnak arra, hogy elindulhassunk a jó irányba. De még a német baloldal egyik vezető személyisége, Sara Wagenknecht is teljes mértékben egyetért a béke fontosságáról a magyar miniszterelnökkel. Azt gondolnánk, hogy ez a tárgyalás már régen esedékes volt, de nem, hatalmas a felháborodás, hogy Orbán Viktor nem tehet ilyet. Scholz úr fel van háborodva, hogy még mandátuma sincs. De hogy máshogy állíthatjuk meg ezt az öldöklést? Egyre több és több fegyverrel, végül szárazföldi csapatokkal? És a végén egész Európa romokban hever majd? Ezt nem gondolhatják komolyan. Szerintem nagyon észszerű most a tárgyalásokért kampányolni, és azt hiszem, igen, Orbán úr tényleg tett valami jót, jelentette ki videójában a német baloldal. Orbán Viktoron kívül az Európai Unióban erre senki más nem lett volna képes. Orbán Viktornak köszönhetően egész Európa komoly lépést tett a béke irányába, így kommentálta a miniszterelnök moszkvai útját a Fidesz-KDNP kommunikációs igazgatója az M1-en. Menzer Tamás leszögezte, tárgyalás nélkül nincs béke. Mi az európai érdek?
érdekünk az, az európai emberek érdeke az, hogy a háború folytatódjon, amely óriási veszély, biztonsági fenyegetettséget jelent, eszkalációs veszélyt jelent. Az elmúlt két évben folyamatos volt az eszkaláció, hát azért mégiscsak atomfegyverekről, katonák küldéséről, sorozásról lehet hallani és beszéltek, tehát ez az európai emberek érdeke, plusz az ezzel járó energia problémák és háborús infláció és szankciós infláció és minden, ami a gazdasági, mezőgazdasági problémák, mindez az európai emberek érdeke lenne? Szerintem nem. És az európai emberek éppen a választáson el is mondták, hogy nem ezt akarják. Itt tehát mi, a kormány és a kormányfő Orbán Viktor továbbra is békét akar, és ennek megfelelően cselekszik. Mentzer Tamás a moszkvai látogatása miatt a miniszterelnököt ért támadásokkal kapcsolatban megjegyezte, voltak és vannak is háborúpártiak, akik nyomást akarnak Magyarországra gyakorolni, de Európa érdeke a béke. Újabb pártok jelentették be, hogy csatlakoznak Orbán Viktorék szövetségéhez, a Patrióták Európáért nevű új jobboldali pártcsaládhoz. Legutóbb a Dán Néppárt jelentette be az X-en, hogy csatlakozik a szövetséghez. A párt LP képviselője azt írta, biztosak vagyunk abban, hogy a Patrióták Európáért lesz a harmadik legnagyobb pártcsoport az LP-ben. A szövetséghez korábban már csatlakozott a spanyol Vox, a holland Szabadságpárt és a portugál Sega is, így megvan a 23 képviselő 7 különböző tagországból. Orbán Viktor, Herbert Kickl és André Babis, vagyis a Fidesz, az Osztrák Szabadságpárt és a Cseh Áno elnöke múlt vasárnap jelentette be, hogy új pártcsaládot hoznak létre, Patrióták Európáért néven. Rendkívüli biztonsági intézkedések mellett ma tartják Franciaországban az előrehozott nemzetgyűlési választások második fordulóját. A belügyminiszter szerint az esti eredményhirdetés után zavargások törhetnek ki országszerte. A felmérések továbbra is a jobboldali nemzeti tömörülés győzelmét vetítik előre, ám nagy valószínűséggel egyik párt vagy szövetség sem tud abszolút többséget szerezni. Franciaországban azután írtak ki előrehozott parlamenti választást, hogy az európai parlamenti választáson elsöprő győzelmet szerzett a Marine Le Pen vezette jobboldali nemzeti tömörülés. Segítőpontokat alakított ki a Budapest Airport a járatkésések miatt a repülőtéren várakozó utasoknak, ahol minden információ elérhető. Ha szükséges vizet, szendvicset osztanak, a családosoknak pedig bébi ételt, pelenkát, törlőkendőt biztosítanak. A kormányszóvivő délelőtt a reptéren arról beszélt, amit most a légi közlekedésben látunk, az megengedhetetlen. Vitályos Eszter hangsúlyozta, a kormány azon fog dolgozni, hogy a reptér átvétel után a helyzet mindenképpen javuljon. A kormányszóvivő hozzátette, a jövőben nem csak a repülőtér üzemeltetésének kell javulnia, hanem a légi közlekedés irányításának és a földi kiszolgálásnak is. A kormány azonnali intézkedési terv készítését kérte a kialakult helyzet kezelése érdekében. A fogyasztóvédelmi hatóság kiemelten vizsgálja a légitársaságok tevékenységét. És a kormány további határozott lépéseket vár el a légitársaságokkal kapcsolatos elfogadhatatlan anomáliák megszüntetése érdekében. Fontos, hogy legyenek olyan fiatalok, akik képesek fenntartani a nemzetet, erről beszélt a családokért felelős államtitkár Sátor Aljaújhelyen. Hornung Ágnes hangsúlyozta, a családpolitika teljes életútban gondolkodik, ezért támogatja a fiatalokat és a családokat. Az, hogy az európai trendekhez képest Magyarországon a születésszám hol áll, Magyarországon ez a bizonyos teljes termékenységi arányszám hol áll, ez igenis nagyon-nagyon sok munkának az eredménye, és az elmúlt 14 évnek az eredménye. Hiszen 2010 előtt olyan intézkedések születtek, amikor a teljes termékenységi arányszám éppen csökkenőben volt, értelemszerűen, hiszen sem anyagi biztonság, sem létbiztonság, és most itt ez alatt a politikai biztonságot értem, nem volt. Tehát ezek az alapfeltételek ahhoz, hogy utána a jövőbe is tudjunk tekinteni családpolitikai szempontból. Nemzetközi katonazenekari fesztivált rendeztek Debrecenben. A fesztiválon 3 hazai és 10 külföldi együttes mutatkozott be. Takács Attila, a Honvéd vezérkar főnökének helyettese azt mondta, a 600 fellépő a veszélyek korában a béke hangjait szólaltatta meg. Hozzátette, a katonazene a honvédség és a társadalom kapcsolatát erősíti. A katonazene ütemet, hitet, reményt, elszántságot, identitást és az összetartozás élményét adja a honvédeknek és a hallgatóságnak is. A katonazene kifejezi a sereg erejét, a katona hitét, bátorságát és félelmét, örömét és bánatát,
hallatja a győzelem és a veszteség hangját, hangot ad a diadalnak és dallamot a gyásznak. A legmagasabb harmadfokú hőségriasztás lépett életbe itthon, akár 37 Celsius fok is lehet ma és a következő napokban. A szakemberek arra hívják fel a figyelmet, hogy a tartós meleg megviseli a szervezetet, figyelni kell a folyadékpótlásra. A szakemberek azt kérik az emberektől, hogy ha lehet, kerüljék a fizikai munkát, fogyasszanak sok folyadékot és tartózkodjanak klimatizált helyen. A katasztrófavédelem honlapján országos lista található azokról az épületekről, bevásárlóközpontokról, áruházakról és polgármesteri hivatalokról, ahol bárki hűsölhet a hőségriasztás idején. A híradót látták, híreinket, videóinkat pedig megtalálják weboldalunkon, a hiradó.hu-n. Most jön a Nemzeti Sporthíradó Urbán Ádámmal. Maradjanak velünk!